Ebben a részben megnézzük, hogy a kellő türelemmel kialakítottuk a low poly, tehát az alacsony felbontású fejmodellünkből ezt a már hozzávetőlegesen mondjuk sokkal esztétikusabb fejmodellt, ami poligonhálókból áll. Megnézzük, hogy erre hogyan készíthetünk könnyebben olyan textúrát, ami egy emberi fejnek már meg fog felelni, és mégse legyen az a Lego kinézete. Amit legelső sorban fontos, hogy a 269-es blenderben vagyunk. A 2.7-es, illetve az azutáni sorozatokban már ez a Cycles Render üzemmódban fog működni, az, amit most csinálni fogunk. De most itt a 2.6-os sorozatnál én azt vettem észre, hogy a Blender Render funkcióval, tehát a OpenGL motor segítségével tudjuk megtenni azt, amit meg kell. Mit kell megtenni? Hát gyakorlatilag annak a metódusát fogjuk itt átvenni, hogy veszünk egy oldalnézet és egy előnézeti már színes, fotorealisztikus képet, és ezt próbáljuk erre a még jelen pillanatban eléggé egyszínű háromdimenziós modellre úgymond rávetíteni. Miről van szó? Arról van szó, hogy a UV vetületek segítségével a Blender egyik nagyon hasznos funkcióját használva rávetítjük ezt az elölnézeti képet és ezt az oldalnézeti képet a modellre, és így alakítunk ki egy háromdimenziós textúrának megfelelő újabb vetületet. Ha visszamegyünk itt a Blendernél, akkor hát a UV vetületről legelőször el kell készítenünk a fejnek a vetületét, ezt már a UV mapping rész tárgyalásánál be lett mutatva, azért ismétlésképpen jó átvenni. Tehát itt most jelen pillanatban 2 úgynevezett varratot alakítottam ki ezen a fej modellen. Egy itt a homlok tetején fut, a másik varrat pedig, ugye varraton az összefüggő élsorozatot értem, másik pedig a homlok vonal középvonalától egészen a fejmodell végpontjáig húzódik. Most a varratokat ugye úgy alakítjuk ki, hogy ez is egy kis ismétlés még. Élüzemmódban vagyunk, edit módban, és ha itt egy élt kijelölünk a jobb egér segítségével, illetve Shift Select-tel, tehát Shift jobb egérrel a többit, akkor ki tudunk jelölni egy élsorozatot. Ha az élsorozat ki van jelölve, akkor a Ctrl-E billentyű segítségével előhozzuk ezt a Edges lebegő menüt, és a Mark színnel kijelöljük ezt az élsorozatot, hogy legyen ez egy varrat. Ugyanígy járunk el a másik varrat készítése esetében is. No, tehát ott tartottunk, hogy a UV képét szeretném ennek a fejmodellnek elkészíteni. Ehhez átmegyünk a UV Image Editor ablakba, itt a jobb oldali panelen. Ha esetleg előtte már rendereltünk, akkor itt ezt a képet látjuk, ezt nyugodtan lőjük ki, és megkapjuk ezt a UV vagy UV koordináta rendszert, amire a UV vetületet el fogjuk készíteni. Még mindig ismétlés, hogy
átjövünk erre a, hát most perspektívikus nézetű ablakra, és megnyomjuk az U billentyűt, ennek hatására az unwrap funkciót tudjuk aktiválni. De még mielőtt ezt az unwrap funkciót aktiválnánk, ugye itt fontos volt, hogy élüzemmódban vagyunk, és az összes élt ki kell jelölni, hiszen ezeknek a UV képére vagyunk kíváncsiak, edit módban vagyunk, a billentyű lenyomásával az összes él kijelölődött, tehát az egész fejmodellről kapjuk majd meg ezt a UV képet, és hát a szemeket most itt nem jelölte ki a Select All funkció az A billentyűvel, mert most a szemekkel nem foglalkozunk, az egy későbbi probléma lesz, és akkor megnyomjuk az U billentyűt, aminek hatására bejön az unwrap lebegő panel, és ha erre az egérre rá kattintunk, akkor a Blender elkezdi elkészíteni a fej modellünknek a síkba való kiterített, leképezett képét, hálóját, és egy kellő idő után a Blender ezt meg is fogja csinálni. Meg is vagyunk, elkészült a UV kép, és a UV képet, illetve a UV ablakot a Shift középső egérrel balra-jobbra lehet a nézetet igazítani. Na most, hogyha itt is kijelölünk mindent, akkor vagy a UV képnél átmegyünk ugye Vertex, él vagy sziget üzemmódba, hát most ez a sziget üzemmód az egy szigetet jelent, akkor leveszem a kijelölést, és újra jobb egérrel rákattintok, akkor ezt a szigetet fogja kijelölni. Itt is, hogyha nem vagyunk kellően elégedettek a képpel, akkor ugyanúgy használható a G billentyű, mint funkció a mozgatáshoz. Tudjuk a UV képet mondjuk a X irány vagy Y irányba, tehát függőlegesen akkor az S és az Y a nyerő, és akkor nyújtani, szélesíteni tudjuk. Tehát ezt a UV képet tudjuk deformálni. Még egy fontos dolog van, hogyha azt tapasztaljuk a UV képnél, hogy bizonyos pontok egymástól túl közel kerültek, akkor a UV editornak van egy olyan funkciója, ez a Minimize Stretch funkció, hogy a Blender automatikusan elkezdi a vertexek közötti területet, tehát négyszög területet, mert ugye kvadratikus hálóból épül fel a felületünk, tehát a vertexek közötti területet kiegyenlíteni egymáshoz képest. Ennek a hotkey, tehát a gyors billentyűje a Ctrl-V. Ha ezt az ember megnyomja, akkor elindul egy olyan folyamat, itt ha lassan is, de látható, hogy ezeket a vertexeket a Blender hát próbálja egymáshoz egy úgymond kiegyenlített távolságra vinni. Ez azért hasznos művelet a Blenderben is, meg más 3D-s modellező szoftverek UV kezelésénél, hogy majd később a textúránk minél homogénabb, minél jobb felbontásba tudjon úgymond ráfeszülni a modellre. Ha most a balegeret lenyomom, akkor ez a folyamat befejeződik. Itt a menüsort visszakaptam, ez is egy ilyen Blenderről való visszajelzés, és hát gyakorlatilag még így lehet finomítani ezt az modellt, ami jelen pillanatban hát a UV koordináta rendszerből eléggé kilóg.
Kellő türelemmel folytatott igazgatás után megkaptuk ezt a véglegesnek mondható UV képet. Itt hát az ablakok, ha nem adják magukat, akkor még mindig szigetüzemmódban vagyunk, és akkor mivel textúrázgatunk, ezért nyugodtan lehet innen kezdve próbálkozni. Látható, hogy azért a UV kép kialakítása során törekedni kell a szimmetrikus elrendezésre, és hát azok a pontok, amik egymáshoz esetleg túl közel voltak, azt a minimal stretch funkcióval kiszélesítettük. Megint itt a Cycles render az aktív, visszamegyünk ebbe a Blender render, nem Blender Game, hanem Blender render üzemmódba, mert ez a funkció fogja nekünk elvégezni, amit szeretnénk. Na most ugye textúráról van szó, csináljunk egy új textúrát. Itt volt ez a kép, amit már ismerünk, ugye az oldalnézet és az elöl nézet, de új textúrát is tudunk készíteni, ha a New parancsot megnyomjuk. Ez most legyen 1024x1024 pixeles, az nekünk bőven elég, és ne üres legyen, hanem mondjuk ezt a színes rácsot próbáljuk meg aktiválni, és hogyha leokézzük ezt a dolgot, akkor a Blender a textúra háló mögé készít nekünk egy olyan textúrát, ami már itt a bal oldalon úgymond automatikusan rá is feszül a modellünkre. Ezt egy kicsit kisebbre vesszük, és akkor még mindig lehet ellenőrizni, illetve igazítani a textúrán annak érdekében, hogy formahelyes dolgot kapjunk. Tehát így néznek ki ez a kép, és le lehet ellenőrizni, hogy minden a helyén van-e. De most a mostani tevékenység szempontjából ez most másodlagos. A Properties panelen van egy olyan funkció, amivel mindjárt látni fogjuk, hogy nem csak egy UV leképezést lehet készíteni, hanem egy adott modellhez egyszerre több UV lehet aktív. Itt ennél a háromszögnél, tehát ahol az objektum adatait tudjuk befolyásolni, látható, hogy egy UV mapünk van, itt a UV Maps panelen, és most elkészítünk egy másik UV mapet. Egyelőre csak a helyét jelöljük ki, és mondjuk csináljunk egy olyan UV mapet, hogy ez legyen a front nevű UV map. Ez arra jó, hogyha például mondjuk itt átjövünk úgymond front nézetbe, és ezt is ortogonális nézetbe fogjuk megtenni. Akkor ugye látható, hogy előzőleg a modellezés során használt képünk is a háttérképként ott van. De most átmegyünk ide, és ezt a UV mapet tesszük aktívvá, és utána megint itt az U billentyűt kell megnyomni, mint Unwrap, és most nem ezt az automatikust választjuk, hanem Project from View, tehát ennek az ablaknak a nézete szerint fogja
vetítős sugarakkal elkészíteni a 3D-s fejmodellnek a vetületét. Itt van, és ehhez már nem ezt a képet választjuk, hanem megnyitunk egy új képet. Az Image menüből, Open Image, és a nézetnek megfelelően megnyitunk egy ilyen előnézeti képet. Hát ez nem az volt, nézzük meg a referencia könyvtárat, és hát mondjuk itt ezt a előnézetnek megfelelő fotorealisztikus képet nyitjuk meg. Open Image. És akkor látható, hogy ha a sziget módba átmegyünk, az ablakméretezés kicsit lassan megy, de nem baj. Tehát sziget módban vagyunk, ezt kijelölöm. G-vel tudom mozgatni ezt a modellt. Itt bal oldalon látható, hogy a vetítés már azért működik, tehát aktív. Tehát azt szeretném, hogy erre a vetület, ennek a vetületnek megfelelő pontokra majd ennek a fotónak a pixel színei, képpontjai kerüljenek, mint vetítésként. Ha visszamegyek az eredeti állapotra, akkor vissza fogom kapni az eredeti képet. És most semmi más nincs hátra, mint egy új vetületet készíteni. Ezt visszahozzuk ide. Tehát itt a UV Maps panelen megint a plusz jel. Hát ez pedig a Side nevet fogja kapni, úgy mint oldal nézet. Jó, és akkor nézzük meg a oldalnézetünket is. Most még mindig ez a vetítés az aktív, tehát azért látunk egy kicsit torzabb képet. Legyen aktív, itt a kis fényképező ikonra rákattintunk, akkor ez a UV Map foglalat lesz aktív. Ezek után megint itt ezen az ablakon U, mint Unwrap, és megint Project from U. Ennek hatására a Blender el fogja készíteni ezt a leképezést, tehát hogy itt a vetítő sugarak oldalról vannak, itt a vetítés már látható, és ha szépen az ember visszakattingat bizonyos nézetekre, akkor láthatja, hogy a egyes vetítéseknek megfelelő képek, tehát azok a képek, amelyeknek a pontjait majd vetíteni fogjuk a modellre, azok rendelkezésre állnak. Na most itt a oldalnézetnél megint be kell hívnunk egy olyan képet, ami az oldalnézetnek felel meg, hiszen nem szeretnénk, ha a szemnek megfelelő minta lenne mondjuk a fülön. Open Image. És akkor nézzük az oldalnézetnek megfelelő fotót. Open Image. És látható, hogy most ez az oldalnézetnek megfelelő fotó az aktív. Maga a projekciós festés előtt érdemes végignézni azt, hogy vajon minden egyes vetülethez a megfelelő háttér, megfelelő
vetítendő kép az aktív-e. Igen. Na most ennél a fázisnál nincs más hátra, mint hogy ezeket a vetületeket a mozgató, torzító billentyűkkel szépen természetesen a képnek megfelelően bepozícionálni. Kellő idő után itt közben ezt a side-ot átneveztem right-ra, mert ez egy jobboldali nézet, tehát kellő türelem szükséges itt is, és itt ha ezt kinagyítjuk, ezt a jobboldali, tehát oldalnézetet, akkor azt érdemes megfigyelni, hogy a UV vetületet, tehát az oldalsó nézetnek megfelelő UV vetületet úgy igazítottam rá a fotó megfelelő részeire, hogy körülbelül egy ilyen színhelyes, képhelyes, fotóhelyes vetületet kapjak. Ugyanezt elvégeztem a elölnézetnél is. Tehát itt fontos, mivel arc tulajdonságokról van szó, hogy a szemek nagyon jó helyre kerüljenek, illetve a száj, illetve majd látni fogjuk, hogy itt a vetületnél egy ilyen fehér vetületet kapunk, mert hát arra már nem volt türelmem, hogy a nyakat is itt bepozícionálgassam, de hogyha mindenképpen szeretném ezt megtenni, hogy a vetületnek a képei helyesen kerüljenek a helyükre, akkor átmegyünk itt a vetületek, illetve a UV Map Editor, hát mondjuk itt a Vertex módba. Most ez legyen az aktív, tehát a Vertex mód. És ha kijelölöm mondjuk ezt a pontot, ezt a vertexet a jobb egér segítségével, és megnyomom a C billentyűt, előtte hát nem a pivot pontot szeretném, hanem engedélyezem ezt a parciális szerkesztési lehetőséget, és megnyomom mondjuk a G billentyűt, akkor ugye az egér görgővel tudom ezt a kört nagyítani, kicsinyíteni, annak megfelelően, hogy a vertexek a elsőre megmozgatott vertexhez képest milyen erősséggel mozduljanak el. Nyilván az fog és úgy elmozdulni, amit kijelöltem. Tehát ha így mozgatom ugye a jobbra az egeret, akkor ez a vertex ugye a kijelölésnek megfelelően el fog mozdulni. Ha a jobb egeret megnyomom, akkor visszakerül a eredeti állapotba ez a dolog, és akkor az A-val le is szedem a kijelölést, mert most egyelőre ebben nem akarok már tovább belepiszkálni, tehát ilyen és ehhez hasonló műveletekkel ez a vetületi kép, ez úgymond szépen lassan türelemmel ráilleszthető arra a fotóra, aminek a pontjait rá szeretnénk vetíteni a modellre. Na most még mi a vetítés előtt ki kell jelölni azt a UV mapet, azt az aktuális UV képet, amin a vetítést el fogjuk végezni. Ehhez itt a Properties panelen
az eredeti UV mapet jelölöm ki, amin egyelőre egy ilyen, hát nem túl esztétikus demo textúra van. Itt már ennél a nézetnél át tudunk jönni perspektívikus nézetbe, tehát itt már mindegy lesz az, hogy milyen vetületben fogunk festeni, hiszen azok a vetületek, illetve fotók készen állnak, amiket itt fogunk festegetni. Na most kiválasztjuk azt a nézetet, ahol a festés jól látható, és átmegyünk az Edit módból egy úgynevezett Texture Paint módba, és itt látható, hogy a módok közül, tehát a nézetmódok közül a textúra móda aktív. Solid módban ez talán nem lenne látható, és egyszerűen itt az ecseteknél a brush panelen rákattintunk egy ilyen választó menüre, aminek hatására kijön az, hogy milyen ecsetet választunk. Itt a F-clone-t kell választani, hiszen a textúrát szeretnénk klónozni. Ennek hatására még be kell állítanunk, hogy milyen sugárral klónozzuk a textúrát, milyen erősséggel, hogy az alfa csatorna az legyen aktív, tehát a átlátszóság csatorna, és a texture panelen, hát nem is a texture panelen, hanem itt a project paint, tehát a projekciós festés panelen beállítható az, hogy melyik UV mapről klónozzuk a festésnek a textúráját. Tehát bepipáljuk a Clone from UV map opciót, és hogyha például azokat a pontokat szeretném vetíteni, ami az elölnézetnek felel meg, akkor a UV map választó gombnál az elölnézetnek megfelelő UV mapet használom, mint projekciós forrás. Itt látható, hogy most már kellően az ecsetnek megfelelő kurzorikont kapjuk vissza. Ha ezt picikét meg szeretnénk nagyítani, akkor a Radius opciót választjuk, és akkor látható, hogy egy jóval nagyobb területet kapunk. Itt lehet választani a keverés, vagy egyszerűen a hozzáadás, kivonás, tehát különböző fotókezelési eljárásoknál már megismerő dolgok. Hát most választjuk a keverést, és 0,7-es, tehát 70%-os erősséggel, és akkor egyszerűen, ha itt Texture Paint textúrüzemmódba a balegeret lenyomva elkezdem végighúzni a egeret, akkor látható, hogy a Blender 70%-os erősséggel az előnézetnek megfelelő textúrát kezdi el ráfesteni a modellre. Itt megforgathatjuk ezt a modellt. Most itt a jobb oldalon már is látható, hogy a képünk, tehát amilyen textúrára mi festünk, azok megváltoztak. Megnézzük az arcnak a másik oldalán is. Jöhet az orr, jöhet a száj,
és mindezt 70%-os erősséggel. Látható, hogy a textúra már festődik is, itt még lefestjük. Na most, hogyha itt ez a keverés nem nagyon tetszik nekünk, akkor simán rátoljuk a 100%-os erősséget. Ne 0,7 legyen, hanem 1. Ennek az lesz az eredménye, hogy ez például itt most jelesül az F4, E7 feliratra teljes mértékben most már teljes erősséggel rá fog festődni a általunk kiválasztott textúra. Ez az erősség, ez arra is jó egyébként, hogy a különböző színárnyalatúak a oldal és a elölnézeti képeink, akkor ezzel az eljárással lehet segíteni. Itt egy kicsit, ha gondba vagyunk, hogy nem látható a arcnak a másik oldala, akkor átjöhetünk nyugodtan munka közben Object módba, és a fényforrásnak a helyzetét úgy változtathatjuk, hogy a modellünket ott világítsa meg, ahol éppen szükségesnek tartjuk. Most már ez a megvilágítás mondjuk megfelelő. Visszamegyünk ebbe a Texture Paint módba. Kijelöljük megint a fejet, mert csak úgy tudunk visszamenni az objektumnak megfelelő edit módba, vagy éppen most jelesül a Texture Paint módba. És akkor most már 100%-os erősséggel láthatjuk az arcnak a bal oldalát is, most már a fényforrásunk is megfelelő, és akkor az előző eljárással folytatható a festés. Látható itt jobb oldalon, hogy egyre jobban kialakul az, amit szeretnénk. No, és nézzünk egy másik nézetnek megfelelő festést. Itt ugye az oldal nézetnek megfelelő festést szeretnénk, semmi más dolgunk nincs, mint hogy választani egy olyan UV leképezést, ami viszont a oldal nézet fotójának megfelelő képpontokat fogja ráfesteni a modellre, és akkor ugyanúgy az oldalnézet fotójának megfelelő képet festi a modellünkre, jelesül most 100%-os erősséggel, amit szerettünk volna itt festeni. Hát itt a haj és a fül az, ami fontos, hogyha munka közben azt vesszük észre, hogy itt a két fotó színárnyalata eltér, akkor meg a strength, tehát az erősséggel tudunk ezen módosítani, és ahogy látható, azért kezd kialakulni az, amit szeretnénk elérni, hogy egy arcnak megfelelő textúrát alakítsunk ki. Itt jobb oldalon most már a eredetileg az egész fejre vonatkozó Polygon 3-nak megfelelő UV mapen látható, hogy most már egy vérbeli textúra kezd kialakulni.
Hát ha körülbelül befejeztük a festést, tehát a modellre való projektálását a fotóknak, tehát az elől és oldalnézeti fotóknak, hát itt azért érdemes megnézni itt a munka végeztével, hogy mi lett abból a másik két képből. Hát itt ezek ilyen munkapéldányok voltak, tehát elvesztettük. Itt a UV Mapnél ez az aktív, amit már ugye elkészítettünk a projekciós festéssel, és ezt a képet, hogy igazi vérbeli textúra legyen, elmentjük. Itt a UV editornak Save as Image, és akkor választhatunk, hogy ezt milyen formába mentjük el. Nekünk nagyon jó a PNG, hát mondjuk mentsük ebbe a Textures mappába, és nem is ide, mondjuk a referencia mappába, és akkor itt van egy ilyen Textures 2 mappánk, és akkor legyen ez a PP Texture New képünk, Save as Image, és akkor PNG formátumban megkapjuk azt a képet, amit itt megfestettünk. Ki is mentette egy fél óra alatt. Nézzük meg. Tehát ez az a kép, amit az előbb elkészítettünk. Most a mappába tovább tallózva, ez egy másik munkának az eredménye, ez a poligon háló, és fotoszerkesztő program segítségével finomítottuk természetesen a textúrát, betartva azokat a határokat, illetve színjelöléseket, amiket az előbb elkészített textúránk tartalmazott, tehát a fotó vagy képszerkesztő program segítségével természetesen ezeket a üres lyukakat betömjük, és akkor próbálunk egy használható textúrát készíteni, mint amit itt is jelesül láthatunk. Visszamegyünk a Blenderbe, és ezt mondjuk a Cycles renderben szeretnénk használni ezt a textúrát, akkor a UV mapünk ugyanaz marad, viszont ennek a visszamegyünk Object módba mondjuk, és az Object módban láthatjuk, hogy ennek még nincsen textúrája. A Node Editor segítségével tudunk a Cycles renderben anyagot adni a objektumunknak, tehát a fejünk az aktív, itt az outliner-en látszik, hogy neki a Blender-beli neve a Cube, a Node Editort behívjuk, és hát ezt a két UV mapet itt most már el is lehet akár tüntetni. Itt a mínusz jel a nyerő, most már erre sincs szükségünk, viszont szükségünk van erre a UV mapre, amit a Cycles renderelő metódusba is használni tudunk. No, viszont ennek az objektumnak még nincs anyaga, Cycles render szerint, ezért a Properties panelen a Materialhoz fogunk fordulni segítségül. Hát ezt mondjuk lőjük ki, és hozzunk létre. Látható, hogy most már szinte semmilyen anyaga nincsen. New Diffuse BSDF meg is jelent, hogy milyen alkotó elemekből áll egyelőre ez az anyag. UV mapünk van, tehát semmi más dolgunk nincsen, mint hogy a textúrát
ráhúzni úgymond erre az anyagra, és akkor elvileg textúra módban vagyunk, tehát látható lesz a munkánknak az eredménye. Add texture, image texture, ezt elhozzuk ide, hogy jól látható legyen. Megnyitjuk azt a képet, amit az előbb megnéztük, és úgy nyilatkoztunk, hogy végleges. Mondjuk ez, amit ugye már képszerkesztővel megszerkesztettünk, tehát a UV map ugyanaz, és ha minden igaz, akkor gyönyörűen rá is feszült erre a textúrára, hogy helyes értéket, vagy helyes képet lássak. Most már itt ez a PP Texture 4, amit az előbb olyan jól megnéztünk. Látható, hogy mi a helyzet, tehát Texture Paint-tel még lehet módosítani. Itt a biztonság kedvére a Color nódot rápozícionálom a anyag nódjának megfelelően, és akkor most már a Cycles renderben is van egy Diffuse BSDF anyagunk, amiről már azért volt szó, és erre feszül rá egy textúra, amit az előbb ezzel a projekciós paintes Project Paint eljárással sikerült elkészíteni. Itt még egyszer felhívnám a figyelmet, hogy ha visszamegyünk például mondjuk a Blender render módba, akkor is ugye ezt a képet látjuk, de igazán minőségi képet a Cycles renderrel tudunk készíteni. Itt azért már az árnyalatok is sokkal szebben látszanak.